Majd kettőt akkor egyszer húz. Na kobra, hogy a faszomat ne nyomd ki, így húzom rád a faszomat a szádba. Két izé van a kezembe, kobra. A szádat basszom tele. Ez egyiket leteszem, a másikat húzom a faszomat a szádat. Gyere kobra! Úgy húzlak a faszomra, mint ezt a izé rágógumit. Még döbbel be a seggedbe! Kobra geci! Még nekem is engedte! Most én is neked vissza, kobra geci! Gyere ott tornázzál! A faszomon fogol tornázni, meg a seggély ukamon! Köcsög geci! Aha. Igaza van. És jó bedagadtál. Azzal? Nem fáradt. Gyere kézzel, kobra! Bárhol, bármikor, bármerre játszok veled! Egy súlyon! Egy éjjel seggedbe, a másik meg a fenekedbe! Mit csinálsz a kobrával, elkapott Csudi? Bármerre, akkor menjünk, merre húzok! Akkor húzom a faszomat a seggibe! Széthúzod a kis seggit, Csudi? Szét bármikor, bármerre! Bármikor, bárhol! Hát a kobra az karate is. Ütögessé vagy fáradt, Csudi! A kobra, gyéjjen aztán húzzon! Így fogom a faszomra húzogatni! Csudi, ütögessé vagy fáradt! A kobra ki! Bárhol, bármikor te! A kobra az elütni, bassz. Rúgjál is egyet, rúgjál egyet. Nem szabad. Kobra elkapni, bazd meg zomboron. Vadászik rá, van nem csak zomborol. Vadászik rám, mert bármikor egy tacsacadáló vadászok. Gyerjön ide, aztán ezekkel a súlyokkal játszodjon. Hát de akkor mondd neki, tegye fel a kezét. Tegye fel így a kezét, aztán egybe az egybe, bárhol. És bárkivel. Bárkivel. Kell zomboron is. Már üzet neked amúgy az internetről. Ha nem, akkor szerencsén elkapom bárhol, megbaszom. Nagyon szép volt, Ticskés. Elég van.